népszerűbb eszköze. A TRX egy függesztett erősítő eszköz. Ez egy új fejlesztés, amerikai tengerészgyalogságnál fejlesztették ki, ott használták először. Az azt jelenti, hogy két kötélszár fel van függesztve, és ezzel lehet betámaszkodással a test dőlésszögével különböző gyakorlatokat végezni. A TRX-et továbbfejlesztették, a TRX-ből fejlesztették ki a CrossCore nevű sporteszközt. A CrossCore annyiban több, hogy betámaszkodásnál a kötélszárak egymástól függetlenül elmozdulnak egy központi csiga segítségével, és ezáltal az addig megszokott TRX gyakorlatokat sokkal izgalmasabbá teszik. Sokkal több izom vesz részt egyszerre a munkában, több statikus izmot kell bekapcsolni ahhoz, hogy a gyakorlatot el tudjuk végezni. Már a puszta betámaszkodásnál is egy izgalmas helyzet alakul ki, hisz az izmoknak meg kell feszülniük ahhoz, hogy egyensúlyba tudjuk tartani az eszközt. A TRX megjelenése után egy 4-5 évvel jelent meg a CrossCore. Ezt is Amerikából fejlesztették, Amerikából hozták, ott fejlesztették ki, mint minden fitness eszköz szinte, és onnét terjedt át most már Európába, és hál' Istennek Magyarországon is megtalálható. A CrossCore nálunk 4 éve van edzőtermünkben. Úgy indultunk, hogy TRX, CrossCore párhuzamosan volt egymással. Hál' Istennek az alakult ki, és ezt örömmel vettük, hogy az emberek, amikor még nem volt kellő számú CrossCore-unk, csak 10 darab és 10 darab TRX-ünk, mindenki azt a 10 darab CrossCore-t akart elfoglalni, mert érezték, hogy ezen izgalmasabb, nagyobb kihívás edzeni. Izgalmasabbá teszi az edzést a CrossCore-on való munka a TRX-el szemben. Bármilyen súllyal rendelkező személy, akár 30-40 kg plusszal rendelkező személy is könnyedén tud dolgozni, hisz alapvetően a mozgást segíti, hisz egy guggolásnál van egy kapaszkodó, amivel fel tudod húzni magad, és ezáltal könnyebb felállni. A betámaszkodásnál pedig a test dőlésszögével tudjuk állítani a feladatok nehézségi szintjét. Ez is egy nagyon nagy könnyebbség, és ezáltal hiába vagyunk csoportos edzésben, mégis minden egyes személy szinte a saját igényéhez tudja igazítani a CrossCore használati munkáját. Korosztálynak a 10 éves kort szoktuk meghatározni, mert ott már a törzsizmok azért vannak annyira erősek, hogy meg tudja magát tartani. Kor és nem igazán nem számít, mert hál' Istennek a túlsúly sem. Nincs olyan izom, amelyet ne tudnánk bekapcsolni. Végezünk gyakorlatokat állásból, szembeállva a szerrel, háttal állva a szerrel, ülésből, hanyatfekvésből, hasonfekvésből, oldalhelyzetekből. A legnagyobb erőssége ennek a szernek, hogy a karcsúsító izmokat, a törzs izmait tudjuk vele nagyon erőteljesen átdolgozni, persze minden más izom mellett, és a gyakorlatokat tudjuk végezni, ha kell statikusan, ha kell dinamikusan, és ez pedig a sportolók számára egy kiváló lehetőség, akik sportban akarnak előrébb jutni és magasabb eredményt elérni.